Hát szevasztok srácok, hatalmas szeretettel köszöntelek titeket, bekerültem a Star Citizen világába. Ugye világon a legnagyobb közösség által finanszírozott projektről van szó. Hát igen, így az évek során rengeteget fejlődött egyébként a játék, mert én azért szemmel figyeltem még akkor is, amikor borzasztóan nem volt egyáltalán olyan gépem, ami egyáltalán elfutott volna a játék, de ez leginkább az optimalizálatlansága miatt van. Az első Star Citizen videóban nyilván akartam valami kicsit nagyobbat. Vettem egy kis tutajt, hogy így azért tudjátok, hogy mi a helyzet, hogy hanyas a kabát. Úgyhogy hagyd mutassam be nektek az Idris P-t. Szóval hogy nem volt sok pénz, igazából úgy 1900 forint volt. Jó, nyilvánvalóan most a viccet félretéve, természetesen nem vásároltam meg ezt a hajót, azért ez egy költséges játékszer. A hajót kölcsön kaptam Sovereignty csapattól, azon belül is a vezetőjüktől, Sulftól, és a hajó neve nem más, mint a megsemmisítés lehellete, vagy a pusztítás lehellete, angolul pedig a Breath of Annihilation. Ez a hajó, ez igencsak eszméletlenül nagy, tehát hogyha nem tudom, hogy mennyire tudom ezt most itt átadni, kis tutajka, és aztán igazából az én hajóm az meg benne lakozik itt a hátuljában. Azt hiszem 24 ember fél föl a hajóra. Ugye minden tureteket tekintve meg mit tudom én. És itt van a hangár, amiben hát ilyen kisebb hajók beférnek, esetleg ilyen terepjárók, meg mit tudom én. Hát ez az én hajóm, ez az Aegis Avenger Titan. Kicsit kisebb hajó. Nem annyira nagy, mint az Idris. Jelenleg egyébként ez a legnagyobb hajó, amit meg lehet vásárolni a játékban, és lehet is használni. Mert ugye nyilván vannak ilyen koncepciók, ugye a Kraken, vagy a Javelin, de ezek a hajók exkluzív mennyiségben voltak elérhetőek. Attól függetlenül, hogy egyébként egy digitális termékről beszélünk, nem pedig fizikai dologról, hát mindegy, tehát ez egy nagyon exkluzív dolog. Igen, csak el lehet benne veszni. Tehát most itt, hogyha megnyitom, akkor elméletileg igen. Tehát, hogy így ez az egész hajó. Ez az egész hajó, szintek, lépcsők, mindent, amit csak el tudsz képzelni, az itt megtalálható, és most valami történt. Kicsit sötét lett. A hajó megtalálható a medbay, ami lényegében annyit tesz, hogy itt tudod hílelni a karaktered, és be tudod állítani, hogy mondjuk ide szülessen újra, ha valamilyen oknál fogva kipusztulsz. Itt van egy kis cargo bay, de azt hiszem ebből több van. Még én sem tudom pontosan, hogy mi a helyzet itt a medbay. De így már most így remélem, hogy érzitek egyébként így a méreteket, hogy amúgy azért egy kicsit nagy a téma, és hát akkor itt igazából be lehet állítani azt, hogy itt regeneráljon a karaktered úgymond, hogyha távozol, ezt is be lehet itt állítani, most nem fogom beállítani, de azt is be lehet. Cargo bay, nyilván egyébként a hajóban vannak olyan dolgok, amik még a játékban nincsenek bent. Ez a dokkoló, vagy portside, egy lényegében egy híd a hangár felett, itt a kapitánynak a helysége van, de most nem akarok nagyon öltöző, nem tudom, hogy itt van esetleg budi. Aha, jó kis budi, keep clean. Nem lehet lehúzni, ne szórakozz. Tükör. Te kis ebédlő. Hát jó, igazából már most nem tudom, hogy merre vagyok, arccal előre. Az egyszer biztos. Van a bridge. Engine room. Na, arra vagyok kíváncsi, mert ugye ez még jelenleg nincs implementálva a játékba. De nagyon sok hajón már ki van dolgozva ez a rész is. Mert később, majd a tervezet 1.0-ba, vagy ki tudja, ugye majd lesz egy olyan dolog, hogy javítani kell a hajót, hogyha sérül, nem csak az van, hogy elmész egy űrállomásra és ott megjavítatod. Tehát itt látszik, hogy coming soon, tehát ez majd később lesz, de nagyon sok hajóban már meg van csinálva ez a rész, hogy lehet majd, mit tudom én, módosítani, meg tököm tudja. Van egy ilyen kis megbeszélő szoba egyébként, ami nekem kifejezetten tetszik, és akkor itt láthatjátok teljes nagyságában a hajónak a hologramját. Szerintem nagyon menő egyébként nyilván, hogyha bőven van elég ember, akivel lehet játszani, akkor mindenképpen
Ez egy nagyon jó élmény. Hát nem, most ide nem tudunk bemenni. Nagyon furi-muri. Na igen, itt van az alvós szoba. De itt lehet itt aludni. Gondolom bedlog. Meg ilyesmi. Szívassál már, könyörgöm, hát legalább az egyikbe engedjél be. Get up, get up. Igen, ott van logout. És akkor ott írja, hogy nem az enyém a hajó, szóval nem tudok. Ez micsoda, itt nem is voltam. Ó. Turret. Ez mi a franc? Na már, hogy nem tudom kinyitni, mi ez itt? Látja, tehát erről beszélek, hogy egyszerűen nem tudom, hogy hol vagyok. Aha, és akkor itt fel tudunk mászni a másik oldalra. A groupnak a Discord linkjét, hogyha esetleg valaki szeretné. Nyilván angolokról van szó, szóval hogyha én is csak úgy véletlen csapódtam hozzájuk, mert éppen kérdezték, hogy van-e valakinek kedve jönni, és akkor nyilván megragadtam az alkalmat, és mondta a vezető, hogy bármikor el lehet kérni. Szóval nagyon kedvesek, szóval ha esetleg valakinek megvan a játék, és tényleg szeretné kipróbálni ezt a járművet, akkor tárgyalókkal fogadnak erre a Discord szerverre. Na és itt van lényegében a lényeg, itt vannak ilyen copilot seatek, meg mit tudom, ugye itt van a kapitánynak a széke. Ez azt hiszem a copilot, ha minden igaz, igen. Ezek azt hiszem turretek, de ebben tényleg rengeteg minden van a hajón, amit így be lehet járni, meg mit tudom én. Nyilván értelemszerűen bedlogolni is lehet erről a hajóról, de én nem tudok, mert nem az enyém a hajó. Na hát és akkor indítsuk be. Aha, bedurrantak itt a hajtóművek. Egyébként előről is ki lehet nyitni ezt a hangárt, hogyha megnézitek. És van is egyébként rá egy skin, ami lényegében egy ilyen cápa skin. Azt majd lehet, hogy később rákerül. Én úgy hallottam a beszélgetésből, hogy ez rá fog kerülni az a skin. Így előről is ki lehet nyitni, aztán lényegében én innen szálltam be. Na hát nyilván méretét tekintve ez egy elég lomha hajó, és nyilván több ember kell, hogy úgy teljesen kijöjjön az igazi ereje. Tehát én most egyedül vagyok. Szenárió, és abból a 7-es, igaz? Ez 200 000 kreditet ad. Szerintem a sound design is tökéletesen el van találva. Még annyi a hajóról, hogy ezt jelenleg csak hard currency-ért lehet megvásárolni, vagyis ropogós dollárért, és hát azt hiszem jelenleg még nem is lehet megvásárolni, nem tudom. Általában minden egyes hajó, ami kijön, az megvásárolható lesz ugye kreditekből, ugye az in-game pénzformátummal, nyilván egyáltalán nem olcsó. Hello. Na, ez szép. Kíváncsi leszek, hogy fogom én ezt megoldani egyedül, egyébként. Aha, ott van egy pár.
1 hour later. Most nagyon be fog kerülni ám ide a málásba az öreg. Hogy tetszik? Azt a Jézusom, de OP! És ennyi, 2 kiló. Meg ugye kaptunk 16 scripet, akkor nyilván elfogadjuk megint, nem? Brutál sok armorunk van. És egyébként, amit láttatok bal fölül, ott a hajó, meg a shield, az a körülötte lévő panelek, és ha minden igaz, akkor az a 497 a Railgunnak az ammo kapacitása. Spotted. Give him what you got. Látszik, ez eszméletlen, komolyan mondom. Én ezt nem hiszem el. Én tényleg attól fostam, hogy nekem full konkrét mindegyik hajót a Railgunnal kell kinyírnom. Ez örökké tartott volna. Az ilyen gamepack, a legolcsóbb, igazából azzal kaptok hozzáférést a játékhoz, és igazából nektek nem is kell többet költeni rá. Megkaptad a hozzáférést, kész. Azt, hogy ilyen brutális összegeket költsön valaki erre a játékra, én ezt semmiképp nem ajánlom, tényleg akkor, hogyha ezek szarod a pénzt, de amúgy nem. Nagyon barátságos a community, 10-ből minimum 7 ember barátságos. Aktívan kérdezgetik a chaten, hogy csatlakozol-e esetleg a Polarishoz, vagy mit tudom én, Idris Crew-ba. Tényleg nagyon-nagyon segítőkészek. Egészen addig, ameddig azt nem írod a chatre, hogy szar a játék. Úgy betámadnak ezek a kultisták, néhány mert vannak nagyon, akik borzasztóan védik a játékot. És amikor működik a játék, akkor totálisan meg tudom érteni, hogy miért van így. Huszonhét. Hát jó, de ez a fotómód, ez abszolút csak ilyen
thumbnailek, meg fotók miatt érdemes egyébként. Hát ez még mindig nagyon éhes, ez a fotómód verzió. Úgy érzem, soha nem érünk oda egyébként. Na most viszont elvisszük a hajót Pyróra, ugyanis ott vannak, ott vannak igazából nagyon szép bolygók, szóval most egy 67 GM, 3 perc, az amúgy nem is sok, azt hittem, hogy több lesz. Megnézzük a Bloom bolygót.
Gyorsan be is állítom a Bloomot. Nem nagyon érzem veszélybe magamat ebbe a hajóba, de sosem lehet tudni. Sosem lehet tudni. De király. Most egyébként a felhők médiumra vannak állítva, szóval azért ilyen tudnyák. Nem is akarom most feljebb tenni. Ilyet. Jézusom, úristen, elaggol. Na hát srácok, ez lett volna az Idris P. Szerintem azt elfelejtettem mondani, hogy a Railgun az Idris M-mel jár. De szerencsére, ugye az ami egy kicsit olcsóbb, de szerencsére in-game elég erősen trédelgettek az emberek, és lényegében ez a Railgun is úgy került rá, hogy Szulf megvette rá. Lényegében ugye nyilván in-game kreditekről van szó. Szerintem egy brutálisan jó hajó. Egy abszolút egy szemnek kényelmes, tetszetős formája van. Viszont hát drága. Tehát nem olcsó. De szerintem ez egyértelmű, nyilván csak az fog költeni, aki akar, aki tud. De gondoltam, hogy ha már megvolt a lehetőségem, akkor bemutatom nektek ezt a kis járgányt. Szerintem eszméletlen. De még egy utoljára állítsuk le a hajtóművet. Amúgy is mindjárt szomjan pusztul a karakter. Attól még messze van, de vannak laggok, most nem tudom, a szerver a mai nap folyamán nagyon-nagyon-nagyon instabil, és teljesen változó. Egyik nap tökéletes, minden úgy működik, mint a karikacsapás, másik nap meg egyszerűen fos az egész. Jó, tehát akkor már a hajómhoz sem tudok kimenni? Ez itt a tényállás? Nem tudok kimenni a hajóból. Na jól van, srácok, először is nagyon szépen köszönöm a megtisztelő figyelmeteket, másodszor a Sober Ignity csapatnak, hogy kipróbálhattam ezt a kis járgányt, és mondom még egyszer, ha szeretnétek csatlakozni és tudtok angolul kommunikálni, akkor nagyon-nagyon szívesen látnak titeket. Teljesen meg tudom érteni, ha valakinek nem az asztala ez a game, mert már csak azért is, mert tényleg nagyon-nagyon sok probléma van vele, rettentően sok türelem kell hozzá, hogy ezt úgy tud élvezni is, és természetesen mások is kellenek hozzá, mert szólóba ideig, óráig teljesen jól megvagy, ugye a már játékban lévő gameplay loopokkal, de ez hamar ki tud égetni. Nekem is egy nagyon nagy problémám ez, hogy egyszerűen nem tudom, sokszor nagyon sok játék nem köt le, borzasztóan megunom, mert annyira repetitív minden benne, és olyan pointlessnek tűnik a grindolás, meg mit tudom én, de ebben a játékban valami egy kicsit más, szóval nyilván itt is jelenleg csak annyi a célod, hogy grindolsz, és akkor veszel egy új hajót, szóval jelenleg ennyi az, amit ebben a játékban lehet csinálni. Visszatérve a hajóra, tényleg rettetően borzasztóan jó, nagyon mutatós, nagyon erős, amit az RSI letett az asztalra így a méretarányokat
hangárral, az borzasztóan el lett találva. Tehát tényleg ámulatos akár már csak a large hangár, de ugye ez nem fér be egy large hangárba, hanem egy XXL, azt hiszem, ha minden igaz, és az is igencsak drága, mert elméletileg úgy van, hogy most én ezt, hogyha el tudnám tárolni, akkor bármikor elő tudnám kapni, és tudnám használni elméletileg, de hát ugye nincs ilyen nagy hangárom, úgyhogy sajnos nem tudok élni ezzel a lehetőséggel, viszont brutál, hogy nagyon-nagyon sok lehetőség van ebben a játékban, de annyira inkompetensek, akárki is tervezi itt a patcheket, meg ilyeneket, mert egyszerűen mismanagelve van nagyon a játék, szóval. Úgyhogy ja, még egyszer tényleg nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket. Én nem ez is voltam. Találkozunk legközelebb, és írjátok le kommentben mindenképp, hogy esetleg szeretnétek-e látni még Star Citizen tartalmat, vagy esetleg lenne egy hajó, amire kíváncsiak lennétek, mert szerintem azt is simán el tudom intézni. Én nem ez is voltam. Na csumi!